Az idők kezdetén a mélységes sötétségben, a mozdulatlan térben Jotengrit, a mindent átható Isten pihen, majd megmozdul és teremt. Kísérletei a teremtésre egyre finomodnak, és egyszer csak megszületik belőle az ikerörvény, mely magában hordozza a fejlődést. Így ő áthatja jelen világunk minden részét. A régi idők mélységes kútja elménket miért vonza? Az idők mélységéből az igaz szólások, az arvisúrák rovásírásos kötelén felhúzunk néhány részt. Egy átélt történelmet, amely az emberi élet szépségét és lényegét is feltárja előttünk. Most szólaljon meg ennek egyik elindítója, egy nagyszerű égi aranyasszony, Anyahita. Drága fiaim! Ma az idők mélységéből ismét szólhatok hozzátok. Nézzetek szívetek mélyére, az ott rejlő igaz gyönyörűségre, és mint őseitek közül jó néhányan, ilyen szívvel dolgozzatok mások, és így önmagatok javára. Ne járva közelítsd Istent, mert nem leled sehol. Nézd magadba, kövesd őt bensődben, kövesd érzelmeiddel, kövesd tekinteteddel és eszeddel. Járd az utat saját belső végtelen térségeidben. Az út végén megtalálod őt, és ha megtaláltad, te sem vagy többé, ő sincs többé, mert egy leszel vele. A növényeket, állatokat, embereket a bennük rejlő különbségek miatt ismerheted fel. Ha viszont azt nézed, hogy mi a közös bennük és benned, akkor rádöbbenhetsz, hogy alig van különbség köztetek. Ez azért van, mert minden lét alapja az egy, egyből kettő, kettő meg egy. Ez a lét négygerezdes alapköve, minden lét lényege, kinek-kinek, minden porcikájában, minden vércseppjében benne van. Minden szabad, ami nem árt másnak. Ne bánts, ne árts, is tápolj, segíts. Őseink mélységes tudásukat mind a mai napig továbbadták. Ez a tudás és szellemi erő máig is segíthet minket, hiszen bennünk élnek. Rábaközi öregtáltos Máté Imre bácsi éppen most szólít minket. Figyeljünk szavára, és ő segíteni fog bennünket az élet kavargó forgatagában. Fiaim, szívetek hallja meg Jotengrit szavát. Egy, egyből kettő, kettő meg egy. Halljanak, eljöve már! Fehér van aranyos kantárbáson nyeregedős testkengyel, Istenének lovat nyergel ősi hűnépe. Szent ispilánk, mennyei láng, gyújtatlan gyulladó, oltatlan oldó, magyarok Istene oltalmaz minket. Nagy tengeré, lángjából ég, lelkünkben Isten szellem. Mink ő benne, ő mi bennünk végtelen időben. Örvényben balra, örvényben jobbra jutunk az Isten tovább. Az ég fiai. Az égi lovas Isten fia, Level.
A régi időkben a nagy hős Má, avagy Matyó a lovas nemzeteket ismét egyesítette. Halála után istenné szellemtestesült, és tovább segítette az éjfeszítő lovas nemzeteket. Fiaink ezért Mátőn istenként tisztelték. Leszármazottja Level, kinek életútját a Mágór, azaz a Lószövetség mondája beszéli el, és egyben elmeséli a mai magyarság keletkezésének történetét is. Miután a nagy Kagán, Alpaslán fia Buda meghalt, és a nagy hun szövetség széthullott, Level lett a fejedelem. 2 támasza volt. Izbor, a székely, azaz Gimbellár fejedelem, és Acsád, a kangárbesenyők vezére. Nagy fejedelem volt ő, mert a nemzeteket nem erőnek erejével hajtotta uralma alá, hanem azok maguktól kéreckedtek oltalmába. Ugyanis kelet felől új hadak érkeztek, mert ott sivatagok vettek erőt erdőkön, mezőkön. Level nemzetsége pedig Mátűn, az égbe szállt nagyhős nemzetsége volt. Ezért tőle várták az íjfeszítő lovas népek közös akaratra vitelét. Kezdetben Level 2 nemzetet igazgatott, a Szabírtőről eredő avarokat és testvérnépeiket, valamint a Gimbellár eredetű badzsikokat. Amikor Level törzsei nyugatabbra költöztek Asuov, azaz Jászlak közepébe, egyesültek az ottani ászokkal és szigitekkel, vagy más néven szkítákkal. Ezzel 3-ra emelve a nemzetek számát, akikből később a magyar nép sarjadt. Level annyit ügyködött, fáradozott nehéz országlásban, hogy nem maradt ideje asszony után nézni, pedig igencsak unta már a legény életet. Bár aranyos palotájában számtalan fizetett asszonya élt, nem lelte kedvét bennük, mert igaz feleségre vágyott. Elment tehát anyjához Anikhoz és új férjéhez, Acsád, kangárbesenyő vezérhez. Acsád, aki Má halála után vette nőül Anikot, nagy gonddal viseltetett Level iránt, és mondá is neki nem egyszer. Szorongattatástokban kardot rántottam értetek, és nem egyszer csatáztam saját besenyő véreim ellen miattatok, de unokáról, ki nyomdokodba léphet, magadnak kell gondoskodnod, édes gyermekem. Bizony ideje volna már. Fiam, a környékünkön csupa rokonnép lakik. Gimbellárok, bolárok, kangárok, badzsitok, csuvasok, szavardok és hunok számtalan neme. Évszázadokon át keresztülkasul házasodtunk már velük. Ezért, ha jó asszonyt akarsz magadnak, világgá kell menned érte. Sütök néked hamuba sült pogácsát, és virrasztok érted, míg utadat járod. Level maga mellé vette 7-7, azaz 77 legjobb legénypajtását, és átkelt az Etil folyó jobb partjára ott, ahol 3 főága egyesül. A túlparti pagonyban egy szépséges gímszarvast pillantottak meg. A legények nyomban utána eredtek. Ám Level megérezte, hogy ezt a szarvast soha el nem ejthetik, hiszen ez egy szellemszarvas, anyja a Gimbellár népének a szent őse. Így történt, hogy az ünő minden hajnalhasadtával feltűnt a közelükben, 48 napon át csalogatva őket az Etil mentén délnyugatnak, majd a 49. napon egy dombtetőn megszólalt embernyelven, hites dalban.
Nem vagyok én ölendő vad, nem vagyok vadölő vad sem, szarvam gyullad gyújtatlan, lángjal szíkoltatlan, szól a fűben a haris, asszony vagyok magam is, nem fog rajtam bűbáljátok, anya vagyok ősanyátok. Ekkor Level és társai vizet csobogtattak a földre, majd pajzsot olvasztván vasorú bábút, azaz fémoltárszobrot emeltek látomásuk helyén. Amma föld pedig Gyul királynak a földje volt, aki a fehér belárok vezére. A belárok és a szavarok ide pedig a nagy kagán Buda révén kerültek, kit meghódított népei hízelkedve Attilának neveztek. Legkedvesebb népeit pedig azért telepítette erre a helyre, mert tartott tőle, hogy a tengertáji szolganépek az aggályokkal szűrhetik össze a levet. A szavarok nagy sokaságú nép volt, bár soha nem éltek egyetlen fő vezetése alatt, de népük az írott kőtől az altáig közös egységet képviselt. Mikoron Level Gyul király földjére ért, az első szavarok, kik Baján-Kagán idején élték fényüket, már rég átkeltek a Kárpátokon. Level a helyükön agbelárokat és szikbéli népeket talált. Level az ő legénypajtásaival épp a Gazány-Kagán városának közelében ért le az Etil mentén, de nem botlott senki fiába, mert erős bűbáj óvta őket. Tábort ütöttek tehát, ettek, ittak, majd pihentek. Míg a legények pihentek, Level egy nagy lápos erdőbe sétált. Az egyik tisztáson két ifjú küzd életre, halálra. Kik fiai vagytok? Mi nevetek? Meg mi fenének karcolgatjátok egymást? Újtigor és Kújtigor volnánk, Cserkesz fejdelem fiak, adügei kersarjai. Nem haragból bajlódunk, hanem Gyul király egy szem leányáért küzdünk életre halálra. A leány gyöngyvér annyira szép, hogy hozzá képest az igaz gyöngy is csak nyúltojásnak látszik. Nem volna-e okosabb a lánnyal szót váltani, hogy dönteni elő? Errefelé nem szokás a leányokat erről kérdezni, az apjának meg mindegy, és azt mondta még nékünk, amelyiknek nyakán marad a feje, az viheti egyetlen leánya. Azt is elmondták a Cserkesz úrfiak, hogy Gyöngyvér kisasszony ebben az erdőben szokott hetet-hét társával a tündérek tavára járni fürödni. Ők már nem egy alkalommal meglesték őket, ezért is vesztették el józan eszüket. Az asszonyféle nem jószág kölykök. Illő, hogy ő dönts el, kinek mossa maradék életén át a gatyáját. Gyertek a táboromba, és megvendégellek titeket. A táborban ételt és italt adott a két cserkesznek, majd mesélt nékik a szabirok lendvirágszemű leányairól, kiknek párja nincsen a föld kerekén. Beszélt az avarok, gimbelláranyáktól született gyönyörű szederszemű leányairól, valamint a kangárok holdvilágtalan sötétély szemű leányairól, kiknek páratlan szépsége messze földön híres. Alaposan föl is csigázta az ifjakat ezzel, akik ezután alig várták a pitymallatot, hogy útra kelhessenek, a sok szép leányt megkeresni. Level legénypajtásaival megvárta az alkonyt, amint a hold felszállt az égre, szép csöndesen elindultak az erdőben. Az erdő talaja vizenyös volt, lovaik lépte nem zengette meg a földet.
Az ismeretlen, sötét úton lassan, csendben és óvatosan mendegéltek, míg távoli zeneszó ütötte meg a fülüket. Mikor a zene forrásának a közelébe értek, a lélegzetük is elállt, midőn a sok meztelenül fürdőző lányt megpillantották a tündérek tavában. A leányok mulatoztak, lubickoltak, a tündérektől tanulgatták a tündérség sok dolgát. Ukkó Isten anyánk, irgalmaz! Végy vizet a tenyeredre, és foszlast fölleggé, takard el a holdat. Ukkó anyánk, szeres minket, bűbájodat ad szívünkbe, tündérségnek csinya bínja, hattyú szárnyát beragyogja. Ukkó anyánk, szeres minket, bűbájodat ad szívünkbe, tündérségnek... Máig sincs a magyar nőknek párja a világon, hiszen a nemzetet féltündérekkel alapozták meg. Levelnek sikerült elkapnia Gyöngyvér király kisasszonyt és a nyeregbe emelnie, de ha vadmacskát fogott volna, akkor sem kapott volna annyi ütést, harapást és karmolást. A leányok pedig azért karmoltak, haraptak, rukkapáltak ennyire, mert azt hitték, a gazányrablók ütöttek rajtuk, akik kalafakterokkal is kereskedtek. Ezek kezére jutni pedig rosszabb volt a halálnál is egy jóra való leány számára. A legények ennek okáért imigyen csitítgatták a leányokat, ki a magáét. A madárnak fészke vagyok, szeretlek kislány nagyon. Farkas voltam, bárány leszek, minden kedvet szerint teszek. Haj bizony, rád bízom az életemet. Rigó szállott a fűzfára, nem vagyok akárki leánya, bárki legényé sem leszek, életemtől búcsút veszek, haj, bizony meghalok inkább. Ha meghalnál, szép csillagom, nekem sem virradna napom. Sírod halmára borulnék, bánatomba belehalnék. Haj bizony, meghasadna szívem. Ez a beszéd már tetszett Gyöngyvérnek, nem karmol többé, miközben lassan Level táborába érkeztek. Ahogy Gyöngyvér megpillantotta Level sátrán a napos holdas lófarkas boncsokot, már tudta, hogy nem akárki fiával sodorta össze a sorsa. Tudod-e, ki vagyok én? Szolgáló a király istálójában. Én fejem a kecskéit. Megérett a fán a megy, nekem kislány egyre megy. Ki volt apád, ki anyád? Hunyhód volt vagy palotán? Csak öleljél, csak szeressél. Zár szívedbe, ki se vessél. Haj, mert szerelme emészti szívemet. Ez már igen-igen megtetszett Gyöngyvérnek, megenyhült és bevallotta, hogy ő bizony Gyul király egyetlen leánya. A leányok mind lecsillapodtak és gyógyítgatták, amit lehetett. A megtépázott füleket, összekarmolt pofákat, Kiki a saját legényéjét. Level üzen Gyul királynak, hogy küldene tüstént hetet hétrend díszes, és legalább egy rend még díszesebb ruhát, ha nem akarja, hogy leányát, meg annak pajtásait meztelenül vigyék a lakodalomba. Gyul király hamarosan meg is érkezett, de nem ám csak a ruhákat hozta, hanem vitézei színejavát is. A sereg láttán Level és legénypajtásai nyomban felhúzták az íjaikat, Gyul király vitézei szintén így tettek. Apám, békéljen meg, mert már minden úgy is megesett. Nagy kár volna vért ontani a gazányok zsarnokságának megkönnyítésére. Látom jelvényeidből, hogy te nem akárki vagy, és nem akárki fia. Ne ontsuk hát fölöslegesen vitézeink vérét. Vívjunk meg egymással, máfia Level. Küzdjünk, ahogyan a tátosok küzdenek. Gyul király vörös bikává változott,
Level kékbikává. Küzdöttek, de sehogy sem bírtak egymással, sőt már úgy tetszett, hogy a vörösbika győz. Ekkor Gyöngyvér egy fűzfaágat vágott, és üti-veri a vörösbikát, aki a 7. ütésre feladta a harcot. Gyöngyvér ezután boldogasszony anyánk vasorúja elé borulva hálát adott az egeknek, hogy ez így történt. A szoborlába előtt erre egy forrás fakadt, és a keletkező kis tóban egy szépséges tavirózsa nyílt. Te vagy hát, akit megjövendöltek. Te fogod majd össze Magyúrba, azaz lovas szövetségbe az íjfeszítő lovas nemzetek szabadjait, és felszabadítod rabjait egy nemzetté kovácsolva. Ez az erős nemzet, míg hű marad Mátünhöz, az égben lakó Istenhez, erőt nem vehet rajta senki és semmi. Lányom, bizony jól tetted, hogy férjed segítségére siettél. Ahol az asszony kimarad a harcból, kimarad a döntésből, a gondolkodásból és a cselekvésből, ott elveszik a fajta. Váljunk hát egy nemzetté! Ahogy ebben megegyeztek, Level hazavitte Gyöngyvért nagy násznépével, de 7 vitézét hátrahagyta. A vitézekhez odaköltözött mindkettőjük atyafisága. Ekképpen alkottak új törzset, melyet később a fehérbelárok nyelvén Jeninek, azaz újnak neveztek el. Level visszaérkezve Szabír hazájába, a fehérbolárok kíséretében az országát gondokban találta, mert távolléte alatt nagyon megsokasodtak. Ezért fele népével útra kelt, másik felét pedig az óhazában hagyta öccse, Bád Baján vezetésében. Amint a csuvasok mellett elvonultak, akkor csatlakozott hozzájuk Attila 2 további nemzete, a Borsán meg a Darhán, mert Levelben Mátün testet öltött szellemét látták meg táltosaik. Útjuk során belebotottak még Újtigúr és Kujtigúr hadába, kik szintén Levelhez sodródtak. Így nagy haddal érkezett Level Aszóvba, ahol nagy szükség lett az új hadakra, mert Gyul király 2 fia, Kürdak meg Magrad megkülönbözött egymással. Magrad elvonult a nép egy részével az Aldunára, Kürdak meg csatlakozott Level szövetségéhez. Az így létrejött országot pedig Aszufló Szavarnak nevezték el. A gazány Kagán annyira megszeppent az új erős hatalomtól, hogy többet nem is jelentkezett adókért, hanem elkezdte dicsőíteni őket, és a biztonság kedvéért árkot ásatott Level országának határában. Gyöngyvér nagyasszony egy fiúgyermeket szült, akit Levednek neveztek el. Amikor felnőtt, feleségül vette a gazány Kagán leányát Karagült, magyarul Fekete Rózsát. A Kagán békét akart a magyarokkal, de azért szerette volna behálózni őket a birodalmába. Karagül nagyasszonnyal rengeteg szeredás pap, azaz garabonc is érkezett. Ők minden csak fizetségért csináltak, még esőt is. A hatalmuk így egyre nőtt. Ezért fogadta be a gazány Kagán a zsidókat, hogy megpróbálja letörni a szeredás papok egyre növekvő hatalmát. A papok védekezésül megpróbálták fellázítani a népet, de azok viszont a szeredás papoknak estek. A gazányok erővel összetartott népei ekkor elérkezettnek látták az időt, hogy lerázzák a Kagán igáját, de leverték őket. 2 vezér, Karán meg Kurbád nemzetségeikkel Leved oltalmát kérték, a Kagán pedig nem mert újat húzni a magyarokkal. Karán kabarvezér volt, a jövendőbeli híres búcsú vezér ükapja.
Mátün, a magyarok istene, velünk van, velünk él, velünk hadakozik. A levet vezette lovas népek megidézik Mátün szellemét. Minden isten olyan erős, mint amennyire hisznek benne, mint amennyire szítanak hozzá népei. Ti azáltal szítanátok hozzám, ha nem fogadnátok be szívetekbe más isteneket, hanem követnétek a törvény szavát, amely azt mondja. Tartsatok össze, legyetek egymásért is, ne csak önmagatokért. Ne rugaszkodjatok el a természettől, a fajta természetétől se. Mert egyik nemzet ilyen, a másik olyan. Ennek ilyen erkölcs való, a másiknak amolyan. Továbbá ne feledjétek, ami tegnap jó volt, máma csak elviselhető, holnap meg elviselhetetlen talán. Mindenről a saját idejében, saját környezetében bizonyosodik be, hasznosé, károsé. Ennek megítélésében az oktalan kövesse az okosabbat. Csak egység legyen, mert minden széthúzás az én erőmet gyengíti, ki oltalmazó istenetek vagyok. Leved megerősítette országát, más népeket nem háborgatva, csak néhány északi szláv népet vett szigorú pártfogásába, mert ezek sokat éheztek, ezért lopni és rabolni jártak. Leved megtanította és kényszerítette őket földjeik megművelésére. A földművelés és kertészet tudományát őseink régi hazájukból hozták el. Leved idejében szántóik és földjeik virágoztak, gabonájukat az aggályok szívesen vették. Virágzott a kereskedelem is, sok néppel kereskedtek, aggályokkal, örményekkel, kalefakterokkal, belárokkal és bolgárokkal. Levét tekintélye a Varég-tengerig terjedt. Ez Aszufló-Szavard országának, a Malgor Szövetség kezdetének, a magyar nemzet csírájának a története. Aki nem hiszi, gondoljon mást, vagy járjon utána. Aki jobban tudja, adja elő jobban. Mi így tudjuk, mert a három ős így hagyta ránk. Az égi sólyon fia, Álmos. Egy fényes turul száll alá a földre, a Kaszpi nagyvíz mellett élő lovas népek szent területére, a Kuma folyó partján elhelyezkedő pusztaszerre. Itt ősidők óta férfias küzdelmekben forr ki a vezetők személye. A legjobb lovas népek táltosai küzdenek meg egymással az 5 éves sámánképzés végeztével. Hey, hey! A lovas versenyt a megyertörzs ifjú táltosa, a tiszta szívű Edemen nyerte meg, aki más erőpróbákon is jól szerepelt.
Az este közelettével a pusztaszeri táborban a versenyzőket és a közönséget is bőséges vacsora várta. A vacsora előtt egy táltos asztali áldást mondott. Bort, búzát, békességet, mindnyájunknak egészséget. Áldjuk Isten, ki megadta, annak is, ki ölbe kapta. Tiszteljük, ki megdolgozta, egek áldását reánk hozta. Az isteneknek áldoztál, amikor vizet öntöttél a földre, és húst dobtál a tűzbe? A jó istenek nem várnak áldozatot, mert utálják a hízelkedést. Ha korsainkból mielőtt innánk, vizet öntünk a földre, Ukó anyánk nevét hívva, nem ajnároljuk őt és nem engeszteljük, hanem magunk közül valónak számítjuk, családunkba ősanyául hívjuk. Egy ő velünk, és mi ő vele. Ha 7 fából tüzet rakunk ég-föld tiszteletére, akkor sem engesztelünk, akkor sem ajnárolunk, akkor sem andalgunk isteneinknek, hanem Gönűz Isten atyánké a tűz, Ukóföld Isten atyánké a fa, és kettejüké a parázs, a lángolás. E tűz melenget minket, és közénk való. Tűzáldásunkkal, áldomásunkkal, az ünnepek és jeles napok étkeiből áldozva csupán bizonyságot teszünk arról, hogy nem szakadunk el őseinktől, átvesszük, továbbadjuk igéiket, tovább visszük teremtésük láncát, jóra, nemesre törekedve. Áldozásainkkal hívjuk szellemeinket, hogy legyenek közöttünk, velünk, értünk. Mert a vétkedet még 10 000 áldozattal sem tudod jóvá tenni, az sem Isten, sem ember nem mossa le rólad, csak is tetteit tehetik jóvá. Akit megbántottál, engeszteld, akit megkárosítottál, kártalanítsd. És most kisvirág szaladj, várnak a barátaid és a finom vacsorád. A vacsorát követően táltosok a fősátorban gyülekeztek. A közönség bátrabbja a fősátor körül foglalt helyet. A táltosok a borókafüstös tűz köré ültek, és elrévültek. A körben állók még pisszenni sem mertek. Majd a táltosok szellemi erejüket összemérve megmérkőztek, fénytestű lények képében. A fényes turul győzött? Igen. Hát kezdődjék a mulatság és a tánc. Másnap az ünnepségen a 24 hun törzszövetség képviselőinek jelenlétében beiktatták az új magyar főtátost, Edement. Atyja, 4. Csaba, anyja Aracsilla, a korezmi fejedelem lánya, a szamarkandi uralkodóház minden gazdagságával. Edemen édesanyja révén az ujgurok, a kosok népének fejedelme is. A 792. év fősámáni vetélkedőjének győztese, a Megyer törzsből származó Edemen. Tisztességes versenyben minden társát felülmúlta, így a Magyar Törzszövetség fősámányává vált. Ennek megfelelően öltöztessük át ünnepi díszbe, áldásom adom rád, és mindenben segíteni fogunk. Ígérem, hogy mostantól minden erőmmel a 10 nyíl és a 24 hun törzszövetséget
Edemen tehát 792-ben átvette a szellemi hatalmat, így a megyertörzs sérthetetlen és kiemelt fősámáni törzsé vált. A 10 nyíl törzszövetség gerincét a kabartörzsek adták, és vezetőik gyakran a 24 hun törzszövetségnek is vezetőivé váltak. A Magyar Törzsszövetség megalakítását az Ordoszi Öregek Tanácsának parancsára kezdték el az ataiszi ősmagyar hitvédelmére. Ennek végrehajtói Mirina beavatott fejedelemasszony, a vantói fejedelem leánya, és férje Káma, a mansi törzs fejedelme. Káma és Mirina azt gondolták, hogy a majdani Magyar Törzsszövetségnek nem szabadna részt vennie hódító kalandozásokban, hanem kellő időben független államot kell alapítania. Káma és Mirina fia Magyar, ősei nyomdokában járva a kabarvész utáni időkben olyan törzszövetséget hozott létre, melyet nem seperhet el még az idők vihara sem. A magyar szó jelentése pedig békességre törekvő, egy Isten hívő emberek. A 800-as évek elején a magyar és magyari törzsek, a 10 nyíl szövetsége titkos tanácskozást tartott. Edemen, mint főtáltos, és felesége Embavér, a szövetség aranyasszonya vitte a szót. Édesapám 4. Csaba halála után második feleségének, Damaszkuszi Annának a kezébe került a hatalom. Ekkor kegyetlen hívei a sémi népekből ellepték az egész kazárbirodalmat. Sokat ármánykodnak, nagy vagyont harácsolva. Az arabok ellen a mi törzseinket délre rendelték, sokat harcolunk ellenük. ...792-ben az arabok, mint a pápa szövetségesei, Damaszkusznál szörnyűséges népirtást követtek el rokonainkon, a kaszu népeken. Amikor az elrejtett kincsekért apám visszatért, ott élte utolvégzete. Azóta is a mi törzseink fogadják be a menekülteket, és védik fegyveresek sokaságával a határokat. Ekkora már Nagy Károly bekebelezte Isztriát, és még tovább nyomult. Az avarokkal szövetségben lévő bajorok következtek sorra, majd szemet vetett a gazdag avar területekre is. Az egyesített frank sereget már felkészülten várta második Jenő magyarkai hadvezér, és az Encs-Ibos folyónál megsemmisítette őket. Ezután visszarendelték a Kaukázushoz, mert a mórok Magyarkánál megtámadták Edement. Ezt követően összefogtak a longobárdok a kordovai emír testőrségével, majd az elbántuli szlávokkal és a szász fejedelemségekkel. Így támadtak rá a Boroszló-igló menti avar őrségekre, akik keményen állták a sarat. A segítségükre rendelt széki hun tömények itt is felmorzsolták a támadókat. A jól működő határzár miatt erről nem értesült Nagy Károly, ezért 2 hónapi kényszervárakozás után az avarok égi birodalmára tört. Avar testvéreink Edemen fősámán tervére minden élőlényt és terményt elszállítottak Pannonhalma, Győr, Veszprém és Kanizsa térségéből, és falvaikat is felperzselték. Ezért az élelemhiány miatt legyengült főhadtest a véres Dunában találta meg az elpusztult északi sereget. Ennek hatására tett fogadalmat Nagy Károly, hogy soha többé nem támad Avaria földjére. Ekkor felszólalt a beavatottak fejedelme, a harcias nyík törzs vezetője is. Mi, az ősi ataiszi népek egyik törzszövetsége vagyunk, a 10 nyíl népe. Az ataiszi testvérnépeinkkel a mai napig szövetségben élünk. A fősámáni megyertörzshöz sok íjfeszítő nép csatlakozik testvérnépként. A nyugati frank és a déli arab harcok miatt elköltöző avar, kaspivári és kaszu harcosok jelentősen megnövelik katonai erejét. A Magyar Törzszövetséget mi, a beavatottak is segíteni fogjuk minden erőnkkel,
átszervezzük a hun birodalom népeinek szálláshelyét és katonai erejét. Az utolsó nagy eljegesedés óta eddig már 4-szer hajtottunk végre hun ősföld megerősítést a melegvizek birodalmában a Kárpát-medencében, amely a hunok ősi földje már sok 10 000 év óta. Az elsőt Krisztus születés előtt 4020-ban Úzon fősámán hajtotta végre 100 jól képzett sámán segítségével, visszanemesítve az ott lakó ősi hun tarkos népeket. Ezután 20 évenkénti rendszeres rokonlátogatások következtek. Balog, a kazahun lovas fejedelem időszámításunk előtt 3880-ban már 7 törzset talált itt, akik megválasztották a melegvizek birodalma vezetőjének. Székhelye Debrecen városa volt. Teltek-múltak a békés évszázadok, de egyszer a kínaiak Ordoszra törve megszegték a több 100 éves béke- és rokonságszerződést. Válaszul időszámításunk előtt 1112-ben a Müjáki csatában a hunok győzelmet arattak a kínaiak felett. A hun birodalom ezáltal óriássá vált, amit 3 alvezérségre osztottak fel. A második hun ősföld megerősítését Krisztus születés előtt 800-ban Panon Pársiszkíta vezér vitte véghez 10 000 hun lovassal, mivel az ataiszi Eskuló népét az atlantiszi geriberi görög népek szorongatták. Eskuló egy istenhívő édesanyja után Szumir, édesapja után Pársiszkíta származású volt. A harmadik hun ősföld megerősítést 435-ben Buda és Attila, a 24 hun törzszövetség fősámánja és fővezére teljesítette be több mint 500 000 harcossal, áttelepítve az élettemplomát a veszélyessé váló Ordoszból Budára. Az élettemplomának 400 és 435 között megépített alsó, középső és Budavár építményeiben 666 nap alatt helyezték el azt a nagyszámú könyvet, amelyek Karnakból, Ataiszból és Ordoszból származtak, és az emberiség tudását hordozták magukban. A negyedik hun ősföld megerősítést 570-től Báth Baján Avar Kagán vezette, Ilona törzseit erősítve és az élettemplomát védve. Így jött létre az avarok égi birodalma. Most pedig mi, a Magyar Törzszövetség megtesszük ezt 5-ször is, a 24 hun törzszövetség jóváhagyásával, az élettemplomának visszatelepítésével. Hadszervezetünk világszínvonalú, hadi harcászati tudásunk nagy. Gyermekeink hamar összenőnek a lovakkal, és így a lovaglás már kicsikoruk óta a vérükben van. Ezért a lovasíjász harcosok törzseinknél természetes módon létrejönnek, még más népek zsoldosseregei ezt nem tudják megvalósítani. Harcosaink vérében isteni tűz dobog. Jó tengri, te györekeink, mert belőled vagyunk, te benned, te megbékülésünkben. A világ egyik legütőképesebb és legmodernebb haderejével rendelkezünk. Földrészeket átfogó, nagyon alaposan kitervelt katonai lépéseket hajtunk végre. Építészeti, oktatási, hadi, mezőgazdasági és kézműipari technikánk igen magas színvonalat képvisel. Vezéreink rendeleteit emberei megértik és maradéktalanul végrehajtják, ha szükséges, akár generációk során át, mivel szívükben egyek vele. Szövetségünk népei andaságban, vértestvéri viszonyban élnek egymással.
Ütközetekben kifinomult taktikákat, jelzőrendszereket és az ellenséget kifárasztó ravasz módszereket alkalmazunk. A lovasíjác harcmodor kifejlesztése, a harcra idomított lovak, a nyereg, a kengyel, a visszacsapói és a vértezet, valamint a páncél is népeink találmánya. Nem csak ostromgépekkel, bőrladikokkal, gyújtó- és zengőnyilakkal, hanem a hadszintéri rendszeres tisztálkodáshoz használatos, hordozható bőrfürdőkádakkal is rendelkezünk. Seregeink hadi ellátását még az anyaországban előkészítjük, és így egy harcos akár több hónapi élelmét viheti magával tartaléklovakon, bőrholyagokban, porhanyított formában. Mivel nem szükséges a hadi utánpótlás, csapatmozgásuk ezért gyors és nagytávú. Népeinket a közös eredet, vezetőink magas szellemi, erkölcsi példája és útmutatása tartja össze akár a testvéreket. Ez tovább erősíti közös ünnepeink és a hétköznapi élet minden részlete, törvényeink veleje. Minden szabad, ami nem árt másnak. Ne bánts, ne árts. És tápolj, segíts. Sajnos ezt vezetőink, népeink nem mindig tartották be, ezért súlyos árat kellett mindig fizetnünk. Például 453-ban Attila és Buda fiainak véres összecsapása több mint 200 000 hun harcos halálát okozta. Krisztus előtt 1700 körül Tola fősámán parancsára a mértéktelen fairtás az erdős hüvesz cseppét a Góbi sivataggá változtatta át, egész országokat és népeket semmisítve meg ezzel. Sokszor fenyegetett külső erő is, és fenyeget minket ma is. Azonban, ha összetartunk és törvényeinket megtartjuk, ezeket könnyedén visszaverjük. Legyünk óvatosak és jól informáltak, mivel az atlantiszi sáskanépek vezetői, ha tehetnék, adófizető szolganépeké tennék a föld összes népét, és a szárnyaló, vágtató szabad lelket az emberekből kiirtanák. Ez történt legutóbb is, amikor a római pápa a kordovai emírséggel szövetkezett a van magyarkai urukimani keresztény püspökség megtámadására és Bőstudun karatán őrségének megsemmisítésére. A római pápa és a konstantinápolyi pátriárka is helyeselte Bőstudun megöletését, mivel temérdek aranyából nem volt hajlandó a pápai tizedet megfizetni. Sajnos Bőstudun, Avaria főapátja, a Nagy Károly vezette rablóhadjárat ellenére megbízott a Krisztus utódjaként tisztelt római pápában, ezért leányait nyugati fejedelmekhez adta. A fejedelmek 795-ben Bőstudunt meggyilkolták, majd bevonultak Bécsbe és Győrbe, és kifosztottak minden urukimani templomot és kurgánt a világ csúfságára. Avária égi birodalma ezáltal meggyengült, a római pápa érsekei és a fejedelmek tovább fosztogatták a nyugati részeket. Ezt nem hagyhatjuk! Szervezzük meg ismét ősi hazánk a melegvizek birodalmának a felszabadítását a 24 hun törzszövetség jóváhagyásával. Ukó boldogasszony és az íjfeszítő népek istene Mátűn segítsen minket! Most mi foglalunk pont a 10 nyíl, azaz az onuborok népe. Foglaljunk! Űzzük el a fosztogatot a Bavaria nyugati részéről. Űzzük el! A törzsfők egyeztessék ennek részleteit, és készítsék fel törzseinket a csatlakozni kívánó kabar törzsekkel együtt. De most hadd tereljem más mederbe a beszélgetést. Azt hallottam rólad nagyfősámánunk Edemen, hogy fiad ügyek, és menyedül választott Emese, Önedbeila Kazárkagán leánya, Kaspivár legszebb asszonya egy unokát ajándékozott neked.
Nagy fájdalmunkra, mint tudjátok, Emesének eddig 2 gyermeke is halva született, ezért attól tartottunk, hogy ügyeknek magva szakad. De Emese álma, miszerint az égből egy turulmadár megtermékenyíti, most végre valóra vált. A Megyer törzs, mint fősámáni törzs szabad volt Kazáriától, ezért Sárhelytől északra költözött, és Asszur ügyeket erős fősámáni központtá építette ki. Asszur ügyek pompás és fényűző királyi városában vagyunk, a palotában. A hálószobában a fényes királyi pár alszik, ügyek és Emese. Emese álmában megjelenik egy fényes gyönyörű turul, és Emesével nászra kell. Majd, mint szemkápráztató fényjelenség, eltűnik. Álma folytatásaként ágyékából egy patak indul útjára, amely országokat átszelve egy széles folyammá válik. Az álomnak megfelelően 820-ban a Medvetor után Emese áldott állapotba került. Amikor eljött a szülés ideje, átkísérték a vörös szülőházba, ahol már előkészítették a szülés helyét. Forró vizet locsoltak a talajra, majd hamuval szórták be, végül gőzölgő lepedőkkel borították a fertőzés elkerülése véget. Az oltár mellett a bába víz és tűz áldozatot adott az égieknek. Ezután Emesét a küszöbre segítették, és elkezdődött a szülés. A szülés nehéz volt. A bába erőt kért az egek urától, hogy az ősi turulmadár segítsen. A turul erre megcsipkedte a gyermek hátát, amire a magzat megfordult Emese méhében, és ordítva tört magának utat e világra. A gyermeket szabad, vagyis avar szokás szerint Álmosnak neveztük el. Emese sajnos a gyermekszülés után nem sokkal meghalt. Az álma azonban még utalt arra, hogy ágyékából nagy királyok születnek, de nem a saját földjükön sokasodnak meg. Ez az álom azt is jelzi, hogy el kell foglalnunk új hazánkat a melegvizek ősi hun birodalmában, a Kárpát-medencében, az ott élő rokon népeket erősítve. Most a 9. század végén 3 hun birodalom van. A Magyar Törzszövetségnek az avarok meggyengült birodalmát összhun birodalmi egyeztetéssel meg kell erősítenie, a kazárigát le kell ráznia. Így a hun, az avar és magyar tudatosság továbbra is fennmarad a Kárpát-medencében. Ennek lényege, hogy a logikus értelmet, az ízt, az érzelmes tudat a szusz beragyogja, és nem rövid távú adok-kapok, hanem hosszú távú bölcsebb cselekvést ad. A bűnvallás, a 9 bűvelet titkos őrei, kivétel nélkül az avartudat hordozói. Bát Baján legnagyobb tette az volt, hogy Ordos sámán világát összetudta fogni az avarok Bát világával, és a magyariak tátos hiedelmét a Sumír, Anahita, Anina és a szkíták Pécs Tórem hitével. Ezt mi sem felejthetjük el. Ata Ízisz, a napisten, és felesége Éda a 7. égben lakik. Ennek kertjében van egy nagy hegy, és a hegyen az égig érő fa. Ennek a magas fának a tetejéről indul útjára a nap, a hold és valamennyi csillag. A napisten gyermekei sokszor civakodtak, ezért a fa gyümölcséből Ata Ízisz ledobott egyet az alsó begekbe, és ebből is kinőtt egy nagy fa. Ezen keresztül küldte le gyermekeit, hogy népesítsék be az alsó világokat. Az istenvilágok után következett a jó szellemek és a jó lelkek harmadik, meg a rossz lelkek második égi birodalma egészen a nagy teremburáig, amelyben minden lélek elfért. Onnan a csillagok ütötte lyukakon minden elköltözött lélek figyelhette és segíthette földi hozzátartozóinak életét. Istenek pitvarában, égi hajlékában, Istenné, Isten üldösünk, a magyarok Istene, ügyelmi ránk. Áldassék emléke!
Művelöm lovamra 7 sólyom szárnyát, eleresztem, mellyel eresztem a kantár szárát. Szállj fel, áldott ló, szállj fel a légbe, légből az égbe, Isten elében. Magyarok Istene, szállj a nyeregbe, 7 répiegekből közénk ereszkedve. Ronyd ellenségeink erejét, békültesd meg a békétlen ostobák forró fejét, vezesd népedet, hatalmas Istenünk. 100 félék vagyunk Ábránban, tervben, gondolkodásban, de egyek vagyunk minden cselekvésben. Őseink törvénye, régi igaz törvény, forgó széletámok, égi örökvény, ebből ered minden élet-halál törvény, hely az éges. Öreg embereknek otthon az ülés, a kis gyerekeknek kurván heverés, megérett leány, varázslik az ágy, rátának legénynek, szép leány a vágya, hely az éges. Jusson buzaföldön, buzavadgalomnak, lónak termőszapból, jusson vadszarvasnak, legyen forró úszánk, legyen véges végünk, örvendjünk, vigadjunk, ameddig csak élünk, hely az égen. Áldassanak az ősök, áldassanak és dicsértessenek, akik a szabadságért, a hazáért adták életüket, vagy megrokkantak. Nem hagyjuk szűkölködni özvegyeinket, árváinkat. Áldás rátok is! Gyerünk, vigadjunk, lakmározzunk!